Egy fogás törléséhez keressük meg a fogást tartalmazó horgásztúrát, és a részletek gombra kattintva nyissuk meg. A túrához rendelt fogások között jobbra-balra suhintással azonosítsuk be a fogást, amit törölni szeretnénk. A fogás törléséhez koppintsunk a kártya jobb felső sarkában található ceruza ikonra. A felugró fogás szerkesztése ablakon koppintsunk a törlés ikonra, majd a megjelenő dialógus ablakon erősítsük meg a törlési szándékunkat. Egy fogás törlése magával vonja a fogáshoz rendelt fotók törlését is. A fotók törlése nem érinti a telefongalériában tárolt fotókat, csak az alkalmazásban tárolt másolatok kerülnek törlésre. Amennyiben egy túra összes fogását törölni szeretnénk, egyszerűbb, ha magát a túrát töröljük, mivel az magával vonja a túrához rendelt összes fogás törlését. Ezt a funkciót részletesen a horgásztúra törlése videóban is bemutattuk.